Öregember folyó. Úgy vélem túlzord a megnevezés, hisz személyed szeszélyes, örvendez és... Ha tombolsz, a tajtékod éri az ég, a karmazsin habjaidból szült szépség, egy körmön font szövevényes vénség. Ha északnyugati szél támad, agmi voltad feledésbe merül. És tavasszal kopottas rézkoronát ad. Meg birkadatkor zenélő kapócákat. Megvénül, ki néked ellenszegül. Míg mennyei cseresznyéskert szétterül. Széles ütőérben él, egy vérmes, éber élet és ki téglát rak, ki fát metél, hangját hallatja sok gép, s befékel a gyárkémény. Független folyik a sátáni viszki, büszkeség, siózanság, amit az visz ki. Az aszkézis dicsfényű dicsőn dicséri, s így karakán mi voltát, hervadás éri. Csak ugyan a becsület hiú ábránd. Agok helyett csak lidercek keltik az ármányt. A messzi földi frivol képed régtől fogva meddő nihil. A steppefüve újjáéled. Babér bereknél ráébred. Mind ki huncut vizedről hiszik, hogy sebes, heves szelek viszik. Leánykori neved Mississippi. Egy gondolat bánt engemet, hogy idődet ott fönt engeded. Vissza? Vagy mégse? Semmi baj, jól vagyunk. Jobb volna, ha táncolnék? Esetleg még egy strófa? Van még ott, ahonnan ez jött. Kérlek, ne tedd tönkre a zenészínházat mindenki számára. Alig, hanem az őröknek nem kéne ekkora zajt csapni. Gyere, fogd a lapátot és segíts te is. De kérem, borsos kisasszony, halálosan gyenge és vézna a karom. Úgyhogy teszem, amit tudok. Gondoskodom a... Gondoskodom a hangulatról. Ez a kis cukorfalat pedig az erőről. Milyen aranyosan ássa a vértanú gödrét, hát nem zabálnivaló. Nosza, mit szólnál egy rapszódiához? Gémolban. Tetszene mi? Legyen. Ha úgyse dolgozol, legalább törlőronynak jó leszel. Rocky, azt hiszem megtaláltam. Csak nem. Ha nem talált, akkor az tök kínos, mert akkor kétszer el lesz temetve. Herman Hapfenfield? Mi volt ez? Te is hallottad? Ezek az éber lelkek. Az ő területükön kolbászolunk. De nem tudtok mit tenni az ellőnök honok lidércek! Bárcsak itt lenne anyukám. Hogy sületlenség, az a nő nyomban megállítana minket? Igen, tudom. Ó, Freckle, ne mondd, hogy ez nem jó mulatság. Olyan jól lapátolsz, hogy a klassz kis csajszi csak úgy ámul. Szavamra! Egy pillanatra tényleg azt hittem, hogy az anyád az. Ezért nem megyünk fel a lelkek közé. És ásunk ki sírokat? Ez már túlmegy minden határon. Csigavér, kuzin. A lelkek nem bántanak. 100 éve Burke és Hare messze rosszabb dolgokat tettek. És hogy nem, kutyabajuk nem lett. Nem akasztották fel őket. Részletkérdés, Freckle. Na, mutasd, mit tudsz a pajszerrel. Teli találat. Életelixír. Mi több, kanadai viszki.
srácok, sietnünk kéne. Beindítom a kocsit. Az anyámnak sérke. Ó, ne is kapcsold be a fényszórót! Nem lehetünk elég óvatosak. Ja, eddig úgy is körültekintőek voltunk. Fenébe! Ne hagyd, hogy elguruljon! Egy csöppöt sem pazarolhatunk! A csudába is. Hol marad a zseblámpa, amikor kéne? Na most biztosan a nyomunkban vannak a lelkek. Megtaláltam! Az a lábam, nem arra Valós, én gondoltam. nem látok. Itt bujkált. Hagyd abba! Gyere, Szállj le róla, Brock! Nem érted? Mindjárt abba észrevesz minket! Elnézést! Ma élnek, akiket nyakon csíptünk. Ja, pazar. Imádom üldözni őket. Gyerünk, gyertek, mácskacok! Ne húzzuk, halasszuk. Ez az ügy sürgősebb annál. Hogy nem akad más dolgunk is. Igen, de az korán sem ilyen mulatságos. Markunkban kell tartani a konkurenciát. Ezek a kis férgek is. A maguk módján feszélyeznek. Előre! Hol tanultál meg így vezetni? Sehol! Sosem? Tanultam vezetni! Olyan csapnivaló vagy, hogy összezavartad őket. Szép munka. Zavart össze! Állj, színpadra, géppuska, cicuska! Aha, Nem! pedig de! Ne, kérlek, ne! Ne légy szégyellős! Hegedülj szépen! Az iskoláját! Mi történik ott hátul? Na jó, hát ez meg... Ő lehet a csali! Jó, hogy ne fújj ki! Azt nem lenyeltem egy musticát. Ingyen lakomázol. Tudod, hogy ez nem fair. De jó, ez csak szilánk. Sikeresen sikertelenek. Tudja, sokkal tökösebbek, mint hittem. De ennyit panaszkodik, akár maga is vezethet. Frászt. Pláne nem most, hogy már szélvédőnk sincs. Mi van? Nem tetszik a rendszer, monsieur? Néma gyereknek anyja se érti a szavát. Vagy inkább ne buzdítsam beszédre, mert akkor csak érzelgősen fecsegne a múltról. Na most mi legyen? Fékezz! Kanyarodj balra! Kavarodj balra? Mondom, kanyarodj! Hova? Balra, gyerünk! Nincs is kanyar! Elég, ha elképzeled! Ez így nem megy! Ez nem sokan múlt. Biztonságban vagyunk. Bocsánat. Én nem akartam, csak az van, hogy egy tűz van.
Egy égő tűz van. A motortérben. Hűtőradiátor! Forró! Az élettel is tele van csodákkal? Már csak egy jegy kéne. A pattogatott kukoricák hallgatásig! Ma láthatják a világ leghomolkosabb gazködőjét, ahogy elefánt háton átkel... Folytán az ingúj és az ötletek. Még túl forró a motor, Azt szerintem mondtad, ez van nem itt fog... valahol egy pisztoly. Az ülések közt mindig van egy. Hát, ez valami fegyverféle. Elcsalom őket. Indítsd be a kocsit. Kérlek. Ha szétszélednek, annál tovább tart. Mikor lett ilyen karót nyelt főnök úr? Na, őt elintézem. A kocsit meg rátok bízom. Bakker! Csá! Ne. Nem! 4, 5, 6. Bonsoir, bajtárs. Mi a fészkes fene? Fiam, eszedért nem lopnak el. Bajóvál! Sok bohóc! Gyulladjon hát 100 kanóz! Halljátok meg, gyerekek! Kibaszunk most veletek! Zelafi! Rocky. A szék mögött ostorsiklik! Áll a bál, hol a láng izzik! Halljátok, bohócok, a fülsértő zenét! 3 gyűrű ragyogjon az ő kezén! Basszus!
ki! Gyere, te piszkos cirmos! Piszkoljunk de izibe! Még megvan a szemöldököm? Ja. Bazár! Parancsolj, Freckle, hoztam ajándékot! Először meg kellett volna gyújtanod. Nikó! Segítsd fel, drága hugod! Főnök, csak nem csalódott! S bár felszámolták, botrányba és bajba keverték rossz pénzügyei. Ismerős helyzet. Miss Duncan gyönyörű műveket és vakmerő találmányokat hagyott az utókornak. Egy sál buktatta le. A komikus végtől lett igazán tragikus, nem de? Ha már tragédia, visszatért egy régi beszállítónk. A ravatalozó. Bár nem ugyanaz nélküled. És az érzés, hogy mindez a miénk volt. Hajdan egész konvojnyi teherkocsi érkezett. Mára csak konvojnyi teher. Nos, bárminő illetlenség lesz, mennem kell. Lent találkozunk. Asszonyom! Horáció. Az ajtót, kérlek. Ó, igaz is! Jó estét, mi áradban? No csak, nem üzletelt az üzletasszony. El kéne egy kis segítség, Vic. Csak hogy én egy védőbástya kellene, hogy legyek. Az ipar bárója. Törvénytisztelő polgár, nem de? Mondta, ajka közé gyilkos mérgeket öntött. Hála az égnek. Azt hittem, halálra itta magát. Szép! Neked nem a színpadon kéne játszani? Kinek? Neki ott? És mi van magával, Vic? Ten személyes szerenádra vágyik. Mihez még iszom néhány csöpp gyilkos mérget, talán. Alig, hanem én is megkívántam. Viktor? Viktor, világos, hogy ez neked is nehéz, de csaposnak, megbízhatónak kell tűnnie, olyas valakinek, akire a vendégek számíthatnak. Légy inkább vidám, és kevésbé zsivány. Próbálj mosolyogni, drágám. Majd kialakul. Visszatértünk, mindenkit megcsináltuk! Szőnyegért. JJ! Bocsi. Mit csak? Mit sodort partra a Mississippi? Milyen kellemes... meglepetés. Rocky, drága, mi vagy te, ha nem egy fárasztó, érthetetlen meglepetés? Köszönöm. Ez pedig, ha csak ugyan valóban McCoy, az lesz ám az igazi meglepetés. No csak, ez aztán megadja a löketet. Más szóval... Kenterbe veri a hűtőfolyadékot.
Izgalmas utóíze van, markáns, testes, tölgyfában érlelt, kerítésszaggató! Ja, lehetne a neve alkonyrózsa koktél. Alkonyrózsa koktél? Remekül hangzik! Halvány lila gőzöt sincs, míg mentem ezért keresztül. Egész szélléngőzöm van róla. Kifinomult ízvilág. Nos, rendben van? Jobb, mintha fődelőnének. S mégis, ennyire futotta csak a pénzünk, drágám? Mintha maradékban megmártóztál volna. Hát, néhány centet ki tudok facsarni a kabátomból. Volt egy kis csetepaté. Sőt, több is. S mégis miféle? Hát, amihez kellett némi lőszer. Meggyalázott sírok. Táblatörés, kisebb árvíz, rengeteg szerkezeti károsodás. És meg lehet, hogy útközben fölbújtottunk egy halálos versengést. Ám a dinamittal és a munkagépekkel bármely probléma megoldható. Ugye, Tata? Dinamit? Milyen dinamit? És a kocsinak kutya baja. Megszereltem. És az is örömödre szolgál, hogy a hegedűmnek nem esett bántódása. Tudom, hogy megpróbáltátok, de nem futhatunk a falnak, hanyathomlok, hogy aztán... Vagyis úgy értem, hogy ennek szerintem nincs... JJ! Tudod mit? Örvendek, hogy visszatértél, és a hegedűd is hoztad. Most mindjájunknak elkér egy kis zene, amit nem JJ fúj. Na jó, értek a szóból. Gyerekőjök, dobjuk fel egy kicsit a hangulatot. Ami a dinamitot illeti, és a gépeket kicsit kifejtenéd? Ugyan, uram. Hát jó. Fennékig? Nosza, jössz nekem egy tánccal? Tényleg? Igen, úgy döntöttem. Megy a császton? Nem. A Lindy Hop? Nem. Tudsz keringőzni? Járunk egy palotást. És mit szólsz a csátáshoz? Felsérülésem van. Csináld utánam. Jobb lábbal kilépsz előre, bal lábbal balra lépsz. Majd bal lábbal lépsz egyet. Csináld utánam. Jobb lábbal kilépsz előre, bal lábbal balra. Miben segíthetek? Kapcsolja a Mr. Sweetet. Kérem. Igazán röstellem, de füstbe ment a terv. A járművünk tönkrement, és egyébként sem úgy alakultak a dolgok, ahogy azt terveztük. Szóval, ha jól értem,
és becstelen Mordecai egy fuvar miatt telefonál. Igen. De főnök úr, olybá tűnik... Mi vagyok én a papátok? Olybá tűnik, fölöttébb súlyos problémával van dolgunk. Elfuserálták a bundád? Csupa sár és mocsok vagy? Ami azt illeti, igen. Térjünk a lényegre. Az egyik beszállító hintapolitikát folytat. A flagmargaritás lelenckkölkökről van szó. Teszetoszák és magukra irányítják a figyelmet. Ha a zsaruk kiszagolnak... Ez így valóban rizikós. Már csak ideig, óráig tudom elmismásolni az ügyet a górékkal, aztán a város lángra kap. Fene a sárkányokba. Átgondoltam a helyzetet, és úgy vélem megérné foglalkozni vele. Ám legyen. Fogjuk össze az elvarratlan szálakat.